óra, clock, óra, clock, állólámpa, floor lamp, állólámpa, floor lamp, szék, chair, szék, chair, festmény, painting, festmény, painting, kanapé, sofa, couch, kanapé, sofa, couch, párnák, cushions, párnák, cushions, ajzat, socket, ajzat, socket, dohányzóasztal, coffee table, dohányzóasztal, coffee table, függönyrúd, curtain rod, függönyrúd, curtain rod, függönyök, curtains, függönyök, curtains, ablakpárkány, windowsill, ablakpárkány, windowsill, kép, picture, kép, picture, lámpa, lamp, lámpa, lamp, könyvek, books, könyvek, books, könyvespolc, bookcase, könyvespolc, bookcase, fotel, armchair, fotel, armchair, televízió, tévé, television, televízió, tévé, television, zsámoly, stool, zsámoly, stool, padló, emelet, floor, padló, emelet, floor, növény, plant, növény, plant, óra, clock, óra, clock, állólámpa, floor lamp, állólámpa, floor lamp, szék, chair, szék, chair, festmény, painting, festmény, painting, kanapé, sofa, couch, kanapé, sofa, couch, párnák, cushions, párnák, cushions, ajzat, socket, ajzat, socket, dohányzóasztal, coffee table, dohányzóasztal, coffee table, függönyrúd, curtain rod, függönyrúd, curtain rod, függönyök, curtains, függönyök, curtains, ablakpárkány, windowsill, ablakpárkány, windowsill, kép, picture, kép, picture, lámpa, lamp, lámpa, lamp, könyvek, books, könyvek, books, könyvespolc, bookcase, könyvespolc, bookcase, fotel, armchair, fotel, armchair, televízió, tévé, television, televízió, tévé,
television, Zsámoly. stool, Zsámoly. stool, Padló, emelet. floor, Padló, emelet. floor, Növény. plant, Növény. plant, Óra. clock, Óra. clock, Állólámpa. floor lamp, Állólámpa. floor lamp, Szék. chair, Szék. chair, Festmény. painting, Festmény. painting, Kanapé. sofa, couch, Kanapé. sofa, couch, Párnák. cushions, Párnák. cushions, Ajzat. socket, Ajzat. socket, Dohányzóasztal. coffee table, Dohányzóasztal. coffee table, Függönyrúd. curtain rod, Függönyrúd. curtain rod, Függönyök. curtains, Függönyök. curtains, Ablakpárkány. windowsill, Ablakpárkány. windowsill, Kép. picture, Kép. picture, Lámpa. lamp, Lámpa. lamp, Könyvek. books, Könyvek. books, Könyvespolc. bookcase, Könyvespolc. bookcase, Fotel. armchair, Fotel. armchair, Televízió, tévé. television, Televízió, tévé. television, Zsámoly. stool, Zsámoly. stool, Padló, emelet. floor, Padló, emelet. floor, Növény. plant, Növény. plant, Óra. clock, Óra. clock, Állólámpa. floor lamp, Állólámpa. floor lamp, Szék. chair, Szék. chair, Festmény. painting, Festmény. painting, Kanapé. sofa, couch, Kanapé. sofa, couch, Párnák. cushions, Párnák. cushions, Ajzat. socket, Ajzat. socket, Dohányzóasztal. coffee table, Dohányzóasztal. coffee table, Függönyrúd. curtain rod, Függönyrúd. curtain rod, Függönyök. curtains, Függönyök. curtains, Ablakpárkány. windowsill, Ablakpárkány. windowsill, Kép. picture, Kép. picture, Lámpa. lamp, Lámpa. lamp, Könyvek. books, Könyvek.
books, Könyvespolc. bookcase, Könyvespolc. bookcase, Fotel. armchair, Fotel. armchair, Televízió, TV. television, Televízió, TV. television, Zsámoly. stool, Zsámoly. stool, Padló, emelet. floor, Padló, emelet. floor, Növény. plant, Növény. plant,